Idén karácsonykor érdemes az eget figyelni, mert talán nem csak a Mikulás Ott van! Az nem repülő! hoz ajándékot a szemfüleseknek. Valaki leereszkedett az égből, és megosztotta a tudását. Azt nézd, te jó ég! Bármik is legyenek, nem e világiak. Erre jön. Nem is kétség, hogy ez fura. Ez alighanem a hadsereg legjobb UFO felvétele, amit eddig láthattunk. A szemtanúk száma több ezerre tehető. Valami történik itt. Azt az alakot nézd meg! Emiatt minden megkérdőjeleződött bennem. Rengeteg minden történik, ami mélyen gyökerezik, szóval jobb, ha figyelünk. Dokumentumsorozatok, amelyek megfejthetik a titkokat. Önök hisznek? Földön kívüliek ünnepi kiadásban. Kezdés hétfőn este 8 óra 5 perctől a History Channelen.